15 tévhit a békési vasút újranyitásáról. Bezárt vasútvonalat nem lehet újraindítani. Sokan azt gondolhatják, hogy egy ilyen döntés végleges. Valójában azonban számos példa van arra szerte az országban, hogy a 2007-es és 2009-es nagy magyarországi vasútbezárások által érintett vonalak közül több újra tudott nyitni. Az ebben az időszakban bezárt több mint 30 vasúti vonalból 10-et újraindítottak, mint a Pápa-Csorna vagy a Fehérgyarmat-Zajta vasutat. Arra is több példa akad, hogy több mint 10 éves szünet után indult újra a vonatközlekedés, mint az Aszód-Vácrátót vagy a Székesfehérvár-Komárom vonalon. Ahogyan úgy gondoljuk, hogy talán a Békés-Csújtó demográfiai hanyatlás sem visszafordíthatatlan még, úgy a békési vasutat is menthetőnek hisszük. Mivel érdemi kísérlet a békési vasút újraindításának kieszközlésére soha nem történt, nem tudjuk kizárni, hogy sikert érhetünk el. Ha pedig ez így van, akkor békésiként kutya kötelességünk végigvinni az aláírásgyűjtést. Ehhez arra van szükség, hogy a legtöbb békési akarja az újranyitást, és nekünk meggyőződésünk, hogy pontosan ez a helyzet. 2. A vasút újranyitására nincs pénz. A magyarországi vasútbezárások 2007-es és 2009-es hullámai nem voltak gazdaságilag alátámasztottak. A 2007-es mintegy 500 kilométernyi vonalat érintő bezárásokkal a hivatalos kommunikáció szerint is mindössze 6-7 milliárd forintot spórolt meg a MÁV, ami az akkori több mint 800 milliárdos éves költségvetésének elhanyagolható részét tette ki. Ráadásul a VEKE akkori számításaiban ennél is tovább ment. Az ő kalkulációik szerint konkrétan semmit sem takarított meg a vasúttársaság, hiszen a bezárt vasúti területek őrzése és a lopáskárok egyenértékűek voltak a korábbi üzemeltetés költségeivel. Leépítéseket a bezárásoknál egyáltalán nem alkalmazott a MÁV, az 500 kilométernyi pálya bezárásával összefüggésben mindössze egyetlen dolgozót küldtek el a vállalattól, pedig a bértömeg adja a vállalat kötelezettségeinek jelentős részét. Viszont akkor ugyanez fordítva is igaz. Amennyiben nem szükséges jelentős számú plusz személyzet a Békés-Murony vasútvonalon történő vonatközlekedés újraindításához, úgy számottevő plusz költség nélkül üzemeltethető újra a vonal. Egyesületünk szerint az lehet megoldás, ha jelenleg a Gyula-Békés-Csaba vonalon közlekedő motorvonatok végállomását áthelyezik Békésre, így sem plusz személyzetre, sem plusz járművekre nincsen szükség. Akárhogy is, semmi sem olyan drága, mintha egy kész vasúti infrastruktúrát szétrohadni hagyunk, mint ahogyan az történt az elmúlt 17 évben. 3. Nem a vasút Békés legnagyobb problémája. Talán nem a város legnagyobb problémája, de hogy a legszimbolikusabb, az biztos. A vasút ügye hülyen mutat be mindent, amire nem lehetünk büszkék Békésen, a kollektív érdekérvényesítésünk hiányát, a válmegvonó közönösségünket a közös ügyeink kapcsán, és az önkéntes lemondásunkat a nagyapáinktól kapott örökségünkről. A vonal bezárása idején regnáló kormány könnyedén vitte át a bezárást. Míg a megyében több vonal bezárása ellen élénk tiltakozás bontakozott ki, Békésen számottevő ellenállás nem volt. Később választási ígéretek szintjén egy ideig még előjött a vonatközlekedés ügye, de ezeket az ígéreteket soha senki nem kérte számon, a lakosság pedig semmilyen érdemi nyomást nem helyezett a közlekedési adminisztrációra. Tartozunk magunknak tehát azzal, hogy a rendelkezésre álló eszközeinkkel megpróbáljuk elérni a vasút kinyitását. Ennek első lépése egy kellően nagy támogatottságú petíció. 4. Teljes újjáépítés nélkül lehetetlen az újraindítás. A pálya rossz állapotú, ez nem is csoda, hiszen mint minden infrastruktúra, a vasút is gondozás, rendszeres karbantartást igényel. A vonatközlekedés 17 évvel ezelőtti leállítása óta a Békés-Murony vonalon számottevő állatmegőrzés nem történt, így például az ajnövényzet több helyen teljesen benőtte a pályát.
A vasútbarátok közül többen készítettek videót a pálya gyalogos bejárásáról, melyek a YouTube-on megtalálhatóak, itt ti is láthatjátok a vonal mai állapotát, mely sok szakaszon egészen egybe van, máshol pedig komoly növényírtást és talpfacserét igényel. A 24.hu nemrég Kuhár Bence vasúti bloggerrel készített anyagot a Kecskemét-Lajos-Mizse-Budapest vonalról, ahol a mi vonalunkhoz nagyon hasonlóan régi és rossz pályaállapot mellett járnak a vonatok. A szokásos eljárás ilyenkor az, hogy a pálya állapotának megfelelő lassú jellel látják el az érintett szakaszt. A vonatok ezeken a szakaszokon csökkentett sebességgel közlekednek, így kevésbé terhelik a síneket, és rossz pályaállapot esetén is biztonságos közlekedést tesznek lehetővé. Jelenleg a magyar vasúthálózat 40%-a valamilyen lassú jellel érintett. Látható, hogy a vonatközlekedés a pálya állapotának függvényében tud működni többféle pályaminőség esetén is. Amennyiben a vonatpálya teljes felújítására nincs azonnal forrás, a jelenlegi pályán csökkentett sebességgel is van értelme újraindítani a vonatközlekedést, hiszen így is negyed órán belül elérhető Murony-állomás, onnantól Békéscsaba irányában pedig a pálya minősége a 10 évvel ezelőtti teljes felújításnak köszönhetően kiváló. 5. Nincs jármű, ami közlekedjen a vonalon. Aki ismeri a MÁV jármű viszonyait, az tudja, hogy egy újra nyíló szárnyvonalra előteremteni a megfelelő járművet vagy járműveket nagy kihívás lehet. A MÁV járműparkja elképesztően régi és lehasznált 50 éves mozdonyokból és kocsikból áll, amelyek száma a fizikai elhasználódás miatt egyre csökken. A jó hír az, hogy a Békés-Murony vonalon plusz motorvonatokra nincsen szükség. A szükséges járművek ma is szolgálatot teljesítenek Békéscsaba és Gyula, illetve Békéscsaba és Nagyszalonta között. Mindössze át kell helyeznünk ezeknek a vonatoknak a végállomását Békésre, és egyrészt megoldottuk a jármű és személyzeti kérdést, másrészt bekapcsoltuk Békést egy olyan regionális vasúti hálózatba, amely már is értelemmel tölti meg ennek a szárnyvonalnak a létezését. 6. Régen se használta senki, felesleges a vonat. Egyrészt már a vonal bezárása előtt is évtizedes probléma volt a szárnyvonal integrálatlansága a regionális vasútvonalakba. Jóformán a muronyiak tudtak bejárni Békésre, illetve a budapesti vonal volt általa elérhető átszállással. Valójában ennél mindig is sokkal nagyobb potenciál volt ebben a szárnyvonalban, amelyet sohasem tudott a városunk kihasználni. A vonal bezárása előtt sem volt semmilyen kísérlet a menetrend észszerűsítésére, vagy az összeköttetés megteremtésére más városokkal, Gyulával, Békéscsabával, annak érdekében, hogy az ingázó békésiek számára is egy jó közlekedési alternatívává váljon a vonat. Az újranyitásnak csak is egy menetrendi reformmal és a vasút regionális szerepének teljes átgondolásával van értelme, úgy viszont nagyon is érdemes megtenni. 7. Ma már senki sem vonatozik, elég a közút. Ez olyannyira nem igaz, hogy a világon minden modern közlekedéspolitika első számú célja a kötött pályás közlekedés és benne a vasút fejlesztése. Nyugat-Európában mindenhol szédítő tempóban fejlesztik a vasutat, pedig ott a mi utaink minőségével szemben jellemzően kiváló a közúthálózat is. Németországban vagy Svájcban egy békés méretű település elképzelhetetlen lenne vasúti kapcsolat nélkül. Találó mondás, hogy ha képet akarsz kapni egy ország fejlettségéről, akkor nézd meg a vasútjait. A közlekedési mixben minden közlekedési szakértő szerint a következő évtizedekben is fontos szerepet fog játszani a vasút, úgy Magyarországon, mint egész Európában. Egy jól szervezett, modern vasút jelentősen gyorsabb, környezetbarátabb és olcsóbb, mint az autós közlekedés. És bár itt még nem tartunk, de hosszú távon villamosított pályán, alacsony padlós modern szerelvénnyel és muronyi átszállással Budapest is 2 órán belül elérhető kellene legyen a városunkból. 8. A vasútállomás alkalmatlan a vonatközlekedés kiszolgálására. A vasútállomás épületére ma már a vonatközlekedés kiszolgálása szempontjából nincsen szükség. Amíg a vonal bezárása idején, 17 évvel ezelőtt, itt még jegyirodát kellett fenntartani, ki kellett fűteni és karban kellett tartani az épületet, dolgozókat fizetni, addig ma már a jegykiadás teljes egészében történhet online, az épület használata nélkül.
Ha szükség van rá, kihelyezhető egy gondozásmentes jegykiadó automata, de a mai technológiai szinten teljes egészében történhet a jegyvásárlás a MÁV okostelefonos applikációján keresztül. Az online jegyeket ma már mindenhol le tudják kezelni a kalauzok a MÁV-on. Ezzel együtt az állomás épületével érdemes foglalkozni, hiszen az elengedhetetlenül szükséges állagmegóvást és felújítást követően számos kulturális funkciót lehet és érdemes megvalósítani az épületben és környékén. Az egyesületünk jelenleg is tárgyalásban van a MÁV-val a lehetőségekről. 9. Én úgyse használnám, szóval minek írjam alá? Azért, mert a lakóhelyed, a szülővárosod épül azzal, ha a településünk újra bekapcsolódik az országos vasúti hálózatba, és ez független attól, hogy te magad felszállsz rá vagy sem. Ennek előnyei, ki tudja, talán a te vagy a családod életére is hatással lesznek majd. Például mit gondolsz, hová jön szívesebben befektető, vagy a város éltető erejét jelentő, hosszú távon letelepülni kívánó fiatalok? Egy maga tehetetlen településre, amelynek a kezéből még az egy szem vasútvonalát is ki lehet csavarni? Vagy egy magáért kiálló, a jövőjét kötött pályás közlekedésre is építő, világos és ambíciózus jövőképpel bíró városba? Még ha talán te magad nem is használnád, de a vasút visszaállítása a sok szempontból sárba ragadt Békésen egy olyan precedens teremtene, amely lelkesítőleg hatna mindenkire. Békésre sajnos nagyon is jellemző az én nem használnám, szóval minek jellegű gondolkodás. Ez az, ami miatt Békés közösségként olyan keveset ér el. Abban a pillanatban fog jobbra fordulni a városunk sorsa, amikor ezt felváltja a mit tehetünk egymásért kérdése. Biztosak vagyunk benne, hogy a városunkban senki sem ellendrukkere Békés fejlődésének. A vasút újraindításáért létrehozott petíciónk aláírása, pláne online, mindössze 1 percet vesz igénybe, ennél kisebb erőfeszítéssel ritkán tehetsz a városodért. Úgyhogy hajrá! 10. Nem írom alá, mert ellopják az adataimat. Mint minden aláírásgyűjtésre, a vasúti petícióra is előírt szabályok vonatkoznak az adatkezelés tekintetében, amelyeket nagyon komolyan veszünk. Ezek a szabályok részletesen az aláírási íveken is olvashatóak. Röviden, az összegyűjtött aláírásokat kizárólag magunk kezeljük, azokat harmadik félnek nem adjuk át, semmilyen más célra nem használjuk fel, mint a vasúti petíció. A felhasználás, vagyis az Építési és Közlekedési Minisztériumnak történő átnyújtás után pedig megsemmisítjük az eredeti íveket. 11. Nem vagyok békési, tehát én nem írhatom alá. A petíciónkat bárki aláírhatja, aki egyetért a céljaival. Bár elsősorban a békési és békés környéki lakosság körében gyűjtjük az aláírásokat, nem kötelező békési vagy akár környékbeli lakcímmel rendelkezni a támogatáshoz. Várjuk mindenki hozzájárulását, aki hozzá szeretné segíteni Békés városát ahhoz, hogy újra legyen vasúti közlekedése. 12. A vonat kárt tehet a vasút mentén lakók házaiban. Békésen gyakorlatilag nem épülnek új házak vagy lakások, ez a kiadott építési engedélyek számán világosan látszik. Valaha a lakásépítések csúcspontján a 70-es és 80-as években 300 felett volt az egy évben átadott lakások száma, ma ez a szám az önkormányzati szociális lakásépítésekkel együtt is 10 alatt van. Vagyis a vasút közelében lévő valamennyi lakóépület akkor épült, amikor még aktív vonatközlekedés folyt Békés és Murony között a területen. Ennek megfelelően senki sem emelhet kifogást az újrainduló vasúti közlekedés miatt, hiszen a vonat ezen a városrészen mindig is hozzátartozott az utcaképhez. Ráadásul az itt közlekedő motorvonat 20 tonna alatti tömegével alig nyom többet egy megrakott teherautónál. Aki szerint ez jelentősebb vibrációt, nehogy Isten kárt okoz a házában, annak egész biztosan nincs igaza. 13. Hiába az aláírásgyűjtés úgysem fog változni semmi. Ezt senki sem mondhatja, amíg meg nem tettünk mindent, és fel nem használtuk az összes kezünkben lévő lehetőséget a cél elérése érdekében. Na de mi van a békésiek kezében, hogy ez a petíció célt érjen? Hiszen egyikünk sincs döntéshozói pozícióban a MÁV-nál, vagy a Közlekedési Minisztériumban, vagy a kormányzatban. A jó hír, hogy ezekre nincs is szükségünk.
Ugyanis a legnagyobb ereje ma Magyarországon a nyilvánosságnak van. Nézzétek csak meg, ha a sajtóban elromlott kórházi liftekről és légkondicionálókról cikkeznek, akkor azok a liftek és légkondicionálók a következő napon meg lesznek javítva. Vagy ne is menjünk messzire, a Juhos Fotó épülete évtizedek után pont akkor kerül felújításra, miután kilátásba helyeztünk egy közösségi gyűjtést a szégyenletes tűzfal lefestésére. Véletlen egybeesés? Több ezer ember vasútjobbító akaratát a jelenlegi helyzetben, amikor a MÁV reputációja több évtizedes mélyponton van, ráadásul választási időszak közeleg, egyszerűen nem lehet figyelmen kívül hagyni. Csak az a fontos, hogy mi magunk is tudatosítsuk magunkban, milyen sokat ér a közös akaratunk. A mi egyesületünk mindent meg fog tenni, hogy a petícióval a lehető legnagyobb hatást elérje, de aláírnod azt neked kell. 14. Nem az én aláírásomon múlik úgysem. Több ezer aláírás csak úgy tud összejönni, hogy több ezer ember külön-külön úgy dönt, hogy ez az ügy neki fontos, és szeretné előre mozdítani a városát. Senkinek nem fog leesni az aranygyűrű az ujjáról, ha rászán 1 percet az életéből egy online aláírásra, vagy ha veszi a fáradtságot és eljön személyesen aláírni. Ennyivel viszont talán tartozol a szüleidnek, nagyszüleidnek, akiknek az életük nagy részében egy biztos pont volt a békési vasút. 15. Békésen soha semmi nem valósul meg, ez sem fog. Sok példa van rá, és mindannyian ismerünk olyan békési projekteket, amelyek sokáig foglalkoztatták a közvéleményt, ám végül nem valósultak meg. Sajnos a városunknak nagyon mélyen van az érdekérvényesítő képessége, ami talán nem független attól, hogy a városi vezetés itt mindig valakinek a kegyelméből képzelte el a felemelkedést, és sohasem saját erőből, saját ötletek, saját tudás és a lakosság széles tömegeinek a közügyekben történő egyesítése által. A vasúti petíciónkat Békés legjobb szelleme szülte. Ez nem egy politikai oldalak által lekenyerezett csoport kezdeményezése, hanem a hétköznapi, autonóm és tenni akaró békési lakosok jogos igénye arra, hogy a városunk visszakapja a neki járó vasutat. 2025 szerencsére jó kártyákat tartogat számunkra. Aki figyeli az országos politikát, az tudja, hogy a következő választásokon várhatóan 2 fejfej melletti tömb fog megmérkőzni. A következő évben pedig óriási ígéretverseny fog indulni a békésiek szavazataiért is. Nem babra megy a játék. Békés a választókerületünk legnépesebb városa, az itteni szavazatok önmagukban eldönthetik a választást, ezért a békésiek igényeit egyik fél sem hagyhatja majd figyelmen kívül. Mi lenne, ha jó előre megüzennénk a kedves leendő jelölteknek, hogy a beugró a békésiek szavazatáért a Békés-Murony vasútközlekedés visszaállításának kijárása? Úgy gondoljuk, hogy régen volt ennél jobb esélyünk arra, hogy a politikai táborok szembenállásából végre valami Békés számára kedvező is kikerekedhessen. Írd alá te is a Békés-Murony vasútvonal újraindítására indított petíciónkat. Ezt megteheted online az itt látható weboldalon, valamint személyesen is. Segíts aláírásoddal és érjük el együtt, hogy a békési vasútnak ne csak múltja, hanem jövője is legyen.